2000! A Pucerátor 2000! Behelyezzük a Pucerátor 2000! A Pucerátor 2000! Behelyezzük a legítő felső, a sárga. De jól számítottam rátok, akkor mi is volt, hogy minden gyerek zsebében láthatatlan varázsport található. Megnéznétek nekem, nyúljatok így be a zsebetekbe. Mindenki, akinek nincs zsebe, az esetleg, hát ha itt az ujjába talál, jó? Így, van. Húzd elő, Muti. Így. Húzzátok elő, mindenki mutassa, hogy hol van. És most nyissál belefújni a szépség előszínre. Melegítőt a sáros otthonkát tudja kitisztítani, hanem a koszos lelket is. Látok némi kétkedést a szemekben? Csodálatos! Tisztával varázsolta a Pucerátor. Ezt a vörös húsat, ezt nem lehet érinteni, nyugodtan meg. Végig megy a fejeken, itt is anyuka is szagol, mindenki szagol. És ez a fantasztikus, krómozott minket. Jó étvágyat kívánok, tessék elérni! Arra a papugánkon látsz mindenki zsuzsony. Mi van ott? Ott semmi. Csótány, azt úgy hívják, ezt az állatkát, hogy nyola. Na, mit szóltak? Csak egy van? Nem. Csak egy van? Nem. Versenyezni. De jöttek az tudjuk. Ugye?
Ötkád. Melyik tetszett legjobban? Szerintem azt tetszett nekik egyébként a legjobb. Neked a zsiráf, hogy milyen hatalmas nagy. Olyan szinten nézték meg. Tegessetek! Köszönjük szépen, Zsuzsa néni! Köszönjük mindent, és vasárnap már! Nagyon szívesen.